Nagyon finom. So nice. So nice. こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just proving it. I guess only talking. Running down the street, got a heart good blood pumping in my veins. We take over the city, we take over the PA. Muddy GDMs, we take hot spot. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk ma is benneteket itt a garázsban, Japánból, Daikokuról egy vasárnap reggel. Cars & Café millió ember, de hála jó Istennek nagyon kevés külföldi, nagyon sok japán, viszont most már annyian vannak, hogy lassan azért nem lehet megmozdulni, mert tényleg mindenki kijön így reggelenként, főleg egy ilyen kellemes időben, előbb még 27 fok volt és tűzött a nap, nekem egy picit már sok is volt. És egy nagyon különleges autó mellett vagyunk, amely egy Nissan Stagea, és nem is ezzel a kombiságával fogunk kezdeni, hanem azzal, hogy egy kicsit Soma elmagyarázza azt, hogy ez a kocsi gyakorlatilag egy R33 kötőjel R34 Nissan GT-R testvérgyermeke, jó puttonnyal. Kicsit részletezd. Ugye alapvetően sokan félreértik ezt az autót, mert mindenki csak annyit lát belőle, hogy ráfaragják az R34 frontot, és akkor hát ez egy kombi GT-R. Ez részben igaz ez az állítás. Ugye a Nissan 90-es években az FR platformot használta, mint padlólemez struktúra és architektúra, ami annyit takar, hogy ez nem csak az R33 és R34 alatt volt, illetve az R34 alatt továbbfejlesztve, hanem ugye ezt kapta meg például ugye a Zefiro, Laurel és hasonló posztmotoros, orrmotoros és hátsókerékhajtású Nissanok. Ugye erre épült nyilván az R33-nak is a bódéja, abból is ugye a GT-R is, és az R34 az ennek az architektúrának egy kicsit továbbfejlesztett verziója, ugyanis csak merevebb. De ugyanaz a padlólemez, ugyanaz a felépítés, csak meg van merevítve a karosszéria, hogy bírja azt az igénybevételt, amit mondjuk már egy R34 GT-R az kifacsart magából. Műszaki tartalom tekintetében, hogyha átérünk a hajtásra, akkor ugye az R33 GT-R hajtása az konkrétan ebbe az autó, és komplet hajtásláncról beszélek, tehát nem csak a motorról, vagy csak a összkerék meghajtásról, hanem motorostól, váltóstól, mindenestől megtalálható a legbikább verziójába a Stagea-nak, ugye ami a Autech 260 RS. Hihetetlen egyébként, hogy így egy kombi GT-R van belőle konkrétan. Benne van ugye a minden jót tartalmazó RB26 DETT motor, benne van az okos összkerék. De ebbe még, meg az alapokban egyébként az RB25 van? Igen, mindjárt erre is kitérek, szóval gyakorlatilag az úgy egy kombi R33 GT-R. Az egy R33 GT-R, igen. R34 orral. Így van, hogyha ráfaragjuk az R34 orrot. Viszont ugye az alapmodell az nyilván az kicsit kevésbé izgalmas, mindjárt szóhoz hagy jutni a sikító V12. Alapmodellként egyébként ebbe volt RB20, RB25, szívóban, turbóban, és ami miatt egy kicsit elkezdték összemosni az R34-jel, az azért van, mert a késői modellek, tehát mondjuk 98-tól számolva, már az alapmodell választékban például az RB25-ös, az már ugye az R34-nek az RB25-ös motorja volt, a Neo. És emiatt ugye itt kicsit már belemosódott, tehát összemosódik így a két generáció R34, R33, és így kapunk meg egy olyan autót, ami amúgy már relatív izgalmas motorválaszték volt alapba is, mert azért volt ebből szívó, turbó, volt belőle hátsókerekes is, viszont a jelen modell az egy összkerekes verzió, RB25-ös motorral, tehát RB25 DETT,
2 turbó, 2,5 liter sor 6, ugye ez található meg az R33, R34 GTT-be és a GTS-be is, és hát ebbe a csoda gépezetbe is mind a 4 kerék hajt, és ott látod hátul a kis nagyon diszkrét RS4S logót. Ennek volt egy durvább verziója, az RS4 5, vagy V betű, igazából lehet úgy is mondani. Viktor, gyere, mert elcsaptak sajnos. Ott azért az a kis plusz S betű az nagyon sokba kerül. Igen. Attól nagyon extrává és nagyon limitáltá válik. Így van, így van. Hát ennél a limitáltabb már konkrétan csak a 260 RS. Csak a 260. Igen, az meg hogy beteg. a saját felnének a dizájnja RC-ből megvan itt a ablaktörlő. Ott van egy kicsi Working ez csak egy RC apróság. ki van mi. Ez csak egy apróság. Igen, kitekintés. Beszarsz, igen. Szóval... Ha már ennyit beszéltél a motorról, ugye tudjuk, hogy ez egy 280 lóerős motor volt túl korábban, de a tulaj elmondta, hogy ez inkább a 400-at harabdálja, úgyhogy nyissátok ki és mutasd meg, hogy Igen. mitől lett ez 400. Igen. Mindjárt megkérem a tulajt, hogy nyissa ki, mert ez ilyen trükkös. Ameddig oda sétálunk és megmutogatom a motorteret, egyébként az autón 20 colos Working Motion CR Kiwami kétrészes verziójú felnik találhatóak. Szakavatott emberek azért tudják, hogy nem két fillér egy ilyen felni, főleg ilyen méretben, tehát azért ez a súlyos, több milliós kategória. Motor tekintetében ugye gyárilag, mint említettem, ez egy RB25 DLTT, viszont nemes egyszerűséggel fogta a tulaj, és kicserélte a motor belét az RB26-ra, hogy erősebb legyen. Tehát ez egy GTR belsős motor, és ha ez még nem lenne elég, akkor dobott rá egy HKS turbót is, hogy biztos, hogy meglegyen, és így 420 lóerőt tud az autó egyébként keréken, összkeréken, úgyhogy ez így ebben a formában egy izgalmas kombi. Ugye az alapelképzelés, hogy amiért izgalmas, hogy kombi, az az volt, hogy ebbe befér a család. És amúgy a tulaj is így vette, hogy hát veszek egy kombit, hogy beférjen a család. Na most ehhez képest, miután ezt így kimondta, én elmosolyodtam, mert szerintem neki ilyen egytagú családja van. Ugyanis a hátsó része, a hátsó része az ugye be van csövezve, diszkréten. Ja, az egy dolog, hogy egy teljes méretű, ugyanilyen felni a pótkerék is, ami elképesztően menő. De hát, hogy ide sok gyereket nem teszel be. Legalábbis embergyereket. Indokolatlan katonai lámpa, elképesztő mennyiségű karbon, Nismo, logó, díszcsavarok, mindenhol díszcsavarok, majd a motortérben is végigmutogatom neked, Viktor, mert zseniális. Beltér, tehát hagyok pár percet mindenkinek, hogy értelmezze a látottakat. Vajon mikor jött az a gondolata, hogy ez a karbonkormány kell, ezt akarja fogni? Nem tudom. Az a baj, hogy amikor ezekről a részletekről kérdeztem a tulajt, akkor csak debilül nevetett, és integetett, hogy nem is akarom tudni. Én is debilül csak nevetnék. Igen, elébe. hát valószínűleg én is. Tehát ez szerintem ilyen álmomból fölkeltenek, és így, ez legyen így. De egyébként iszonyat beteg, hogy minden karbon, minden Nismo, azt a kormány tényleg nem tudja értelmezni az ember. 28 millió plusz óra van, tehát szerintem itt a hongkongi időt is lehet látni valamelyiken. Hihetetlen. Hát meg azért a kormányon is van egy visszajelző, meg 80 darab gomb fölöslegesen. Szerintem ott csak anime megy. Szerintem is ott csak a filmek mennek, nem? Igen. Vagy ott csetel a haverjaival menet közben. Lehet, videóhívásozik. Zseniális. Nagyon extrára túl van építve ez az autó, de valahogy tetszik. Beteg az egész, főleg, hogy ez egy kombi. Egyébként, bocsánat, hogy belepofázok, a túlépítés az azon is látszik, hogy az esti vágóképeken, amiket forgattunk vele, hogy látszik, hogy milyen lámpatechnika van benne, meg milyen belső világítás, igen. Tehát hogy azzal is foglalkozott, de részletezd akkor a motor. Így van. Most az olyan kommentektől szeretnék megszabadulni, akik elkezdik fikázni, hogy így kábel, úgy kábel, amúgy kábel, igen, mi is látjuk, ott van, megvan. Azért ez nem minden ember annyira igényes mondjuk Japánban motortérre, hogy ezeket elrejtse. Ez van. Most ez nem jelenti azt egyébként, hogy ez rossz. Nyilván el lehetne vezetni szebben is. Lehet, hogy ez egy új találmány, mert egyébként ez nem néz ki réginek. De maga a műszaki tartalmat tekintve egyébként nem gondolnám azért sem, hogy ez végleges lenne, mert az összes csavar, tehát az Atya Úristen is ki van rajta cserélve, díszalátétes, díszcsavarra, sárgából, zöldből, a intercooler bilincsek azok titániumok, tehát hogy egyébként igényesen van megcsinálva az autónak a legtöbb része,
legalábbis amire már úgy volt idő, még hogyha úgy összeválogatottnak, meg dobottnak is tűnik, azért úgy oda van figyelve a részletekre. Tovább lehetne spékelni egy R34 fronttal, ugyanis az FR platformnak köszönhetően az majdnem 1/1 fölmegy erre az autóra. Tehát a tornyok távolsága, a sárvédőívnek a távolsága, a felfogatási pontjai, a zárhíd kialakítás, azon egy kicsit mókolni kell egyébként meg a hűtőtartón, de az alsó-felső zárhíd az majdnem megegyezik. A dobbetéteken meg a doblemezen kell egy kicsit faragni, mert ugye nyilván itt más cuccokat helyezgettek el, mint egy R34-be. Azon egy kicsit mókolni kell, és felmegy rá. Tehát a de ugye marha sokan ezt meg is csinálták, és igazániból a Nismo azért találtak, hogy az utolsó szériánál, a 260-nál már ők is fölrakták el az erejét, mert úgy is tudták, hogy a ráják ezt fogják csinálni. Igen. De ugye a BR meg a Top Secret csinálta először azt, hogy hát tegyünk már egy R34 frontot. Szóval... mennyire ritka ez a kocsi Európában, mert egyébként én azt mondom, hogy Magyarországon nagyon kevés van, és tök meglepő, hogy egyébként volt egyszer a lap timingban egy kormányos, imádták a srácok, de hogy mi láttunk ilyet, de hogy ez iszonyat ritka Európában. Nagyon, hát ez egyértelmű, hogy ez egy japán belpiacos modell, tehát csak exporttal került. Tehát ez gyárilag nem is volt ebből akkor balkormány sose? Nem. Ez a kemény. Ugyanúgy, ahogy R34-ből sem. Tehát, mert nagyon sok balos R34 igen, aki balos vezet, nem létezik gyárilag balos R34, és vannak hozzá durva minőségi átalakító kittek, de annak olyan ára van, de olyan, hogy azt elképzelni nem tud. Úgyhogy ez csak exportra ment, ha valaki meg akarta ezt venni. Ez ilyen csemegékkel mindig a japánok saját magukat etetik. Ez mennyire áll hozzád mondjuk közel, hogy nem is feltétlenül ez az építés, de mondjuk egy ilyen R33, R34 technikában megáldott kombi, mert én, ha ez automata váltóval lenne, akkor ne ugatnám oldalról, és könyörögnék a csávónak, hogy mondja mennyi, mert visszük haza. De hogy hozzád ez mennyire áll közel? Én nem vagyok annyira kombis, nekem szedán fétisem van, ezt már többször bebizonyosodott a műsor során. Tehát én megállok annál, hogy van egy autónak popója, de 4 ajtó az kell. Tehát nem tudom, még kéne egy kupés a csapatba, és akkor meg lenne a teljes kép. Ott van az, pöcök, szara. Nem kupé, de szara. Így van, na, akkor meg is beszéltük. Egy jó Tehát nekem szedán fétisem van. Kevés autónak áll jól a kombi, az Audi ez nagyon szép kombikat csinál, de erre az autóra is azt kell mondanom, hogy amúgy el van találva a forma. Tehát valahogy pont kellően magas az eleje, kellően kocka ahhoz, hogy ez a nagy tepsiseg, ez így jól álljon neki. Tehát nem azt érzed, hogyha csak így, nem tudom, így oda tettek egy plusz tetőt, hogy nesze neked, mint mondjuk egy E60-nál, hogy így nem érted. Miután Magyarország és a nézők is árérzékenyek, ezért nyilván egy kicsit beszélgessünk az árakról. Igen. Ami meglepő lesz, mert alapból a kocsi nem is lenne annyira életveszélyesen drága. Néztem, hogy alapmodelleket azért ilyen 2-3 millió jentől lehet már kapni, és R33 technikával megáldott is van 4 millió jenért, tehát hogy azért az mondjuk 10 millió forint. Igen, ugye a RS4. Igen. Na de ebbe azért a csávó locsolt egy picit. Igen. Hát ezt is csak debilül röhögve beírta a számológépbe, hogy mennyit költött rá, és beírt egy 1-est, egy 0-ást, utána egy számolgatott magába egy kicsit, utána beírt még egy 0-át, még számolgatott, még egy 0-át, megint elgondolkodott, és még beírt 2-t a végére, 10 millió jent költött rá. Az csak az extra. Igen. Tehát 22-t költött rá, csak azért, jó, úgy is néz ki, tehát hogy minden is benne van. Igen, hát meg ugye a motoron egyébként sajnos nem látszik, mert ez nem egy annyira kifényesített mesemotort ér, de RB20, tehát GTR, eleve a HK-s turbo az egy vagyon, de ugye GTR vezérműtengelyek, GTR, dugattyúk, ajtókarok, főtengely. Tehát minden, ami a bele, az GTR. Jó mutatna nekem egy ilyen otthon, Viktor? Tetszenénk? Illetve bocsánat, a dugattyú az nem... Nincs automata, úgyhogy buktavári van. Vagy hát nem. Van, csak ilyen potványmotorral, úgyhogy... Ez jó lenne neked, ez te vagy ez a kocsi. Ez ugye? Igen. Á. De kijavítanám magam, dugattyú az nem GTR. Látnátok, hogy a pöcök hogy csomolyog a kamera mögött. Az van, hogy a tulajtól van lehetőségünk, ha nem nagyon baszarítjuk el az időt, hogy Soma beüljön mellé, és megyünk itt a szokásos Yokohamai körön egyet. Én úgy hallottam a tulajról, hogy ő szereti betartani a közlekedési szabályokat. Tehát mi megpróbálunk menni előttetek fártként, ha ne adj Isten, elhúznátok, hát na bum, volt már ilyen egyetemben. Hát úgy sajnálom. Úgyhogy te mondhatod az élményeidet belül, mi pedig próbálunk benneteket követni, tartsatok velünk, ne menjetek sehova.
has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting units to head up. Any more details on this call? Suspect is in a silver BMW. De szépen duruzsol. Beteg ez a beltér, srácok. Az ülésbe arrig férek bele. Széles csípőt csináltak nekem annó. Na hát, srácok, itt ülünk benne a stage-ába. Ennyi kijelző, monitor és kapcsoló szerintem egy repülőgépnek a pilóta fülkében nincsen. Beszarok, hogy a műszerfal takaró az Mooneyes-os. Tehát azért azt tudjuk, hogy ez nem kifejezetten japán autókat csinál cuccokat, de hogy ez mégis Mooneyes-os. Mindjárt kiesik a szemem a helyről, mert most mentünk el egy 190-es Evo Merci mellett. Hú. Na de vissza is a témához. Elképesztő beteg ez a beltér, ahogy hallom egyébként ez már nagyon nem gyári kuplung, mert csörög-zörög, tehát valószínűleg 2 tárcsa minimum. A beltér az nagyon beteg, még egyszer elmondom. Ivós játékot... Új, de szépen süvít a turbó, Istenem! Hát igen, ez a HKS turbónak biztos szép hangja lesz. Jaj, de szépen duruzsol, Istenem! Nagyon szép hangja van az autónak. Van egy kamera, ami folyamatosan az előrefele, vagy mivel a csávó nem lát ki, tehát az folyamatosan az utat figyeli. Ilyen bogártáblatból. Nagyon szép hangja van. És hát töltőnyomás még nem volt, mert még nem léptük át a légköri nyomást. De nagyon-nagyon szépen megy, annyira finom az egész. Ez egy jóval nyersebb érzésű autó, mint az R32 GTR volt, amit valószínűleg korábbi adásban fogtok látni, vagy majd fogtok látni. De nagyon jó. Turbo az zseniálisan fütyül. Fotómű az egyébként feszes, de egész sokat mozog szerintem az útból, és így nem diszkomfortos egyáltalán. Zseni. Van egy digitális turbonyomás mérő, sőt lehet, hogy ez egyébként maga egy turbonyomás szabályzó is, igen, egy elektromos turbonyomás szabályzó is, ugyanis ez egy gyári motorvezérlős motor, és az van megírva úgy, hogy ugye elvigye ezt a setupot, ami most van benne. Van egy mechanikus turbonyomás mérőóra, van egy fordulatszámmérő, ami nem működik, vagy lehet, hogy az talán egy launch controlnak az órája, mert van rajta mindenféle kapcsoló is. Vagy csak egy shift light. Shift light? Akkor ez csak egy váltásra figyelmeztető óra. De nagyon beteg a beltér. De nagyon finom az autó amúgy. Hangja az zseni. Ennek már azért decibelben is ott van a hangja, meg nagyon-nagyon jó tónusa is van. Meg ez a turbó, hát... de szép. És mint ebben az autóban is, mint az összes többi japán autóban is, amiben eddig ültünk, állandóan beszél valami japán hang. Állandóan valamit kommunikál felénk.
De hogy mit? Arra sose fogok rájönni. Zseniális. Szemészlikó milyen szépen szedegeti össze a kavicsokat. És megvan a kukkuk is gázelvételre. Diszkréten. Jaj, nagyon jó Istenem. Nagyon finom. Sound perfect. So nice. Na hát ez egy ilyen, szerintem egy diszkrét 30%-os gázpedálállás volt. Annyira szépen szólt, annyira. Nem térek magamhoz. Az ülésbe egyébként nem igazán férek bele, azt azért is hozzáteszem. Tehát a biztonsági övet sem tudtam becsatolni magamba, úgyhogy Viktor, kérlek majd ide photoshopolj nekem egyet. Nagyon beteg. Ez, hogy be van csövezve egy kombi, érthetetlenül groteszk az egész. Alagútba is a hangja. Be is könnyeztem. You can push full throttle. Nagyon finom. So nice. So nice. Nagyon szép hangja van. Olyan stabil az autó, gyerekek. De olyan. Beteg. Nyilván azért ehhez a bódéhoz meg összkerékhez nem olyan durva ez a 400 ló, de pont elég. Yep. Again, if you want. Beautiful, beautiful. Ja Istenem, befosok emberek. Pofa leszakad. Már görcsöl az arcom.
hálásak vagyunk a srácnak. Arigato, Arigato. mert így, hogy még élményt is kaptál, így Igen. azért ez nagyon menő. Szóval sem jutok. Azt, hogy mit kell tudni a kocsiról, már tudjátok. Bocsánat, hogy nem szálltam ki, csak Viktor, benézhetsz, hogy már mellém van becsomagolva a kis Auranode akármicsodánkba a szék, tehát rám szállt itt már minden, és mennünk kell tovább egy következő forgatásra, de muszáj befejeznünk az adást, úgyhogy Somi Én kicsit lesokkolódtam, amikor jöttünk vissza, nem nagyon voltam képbe, hogy nem éreges, 200-al repkedtetek át a hídon, hát valamit kell csinálni. valamit, hát így van, valamiért. Búcsúzz el, Somám, kérlek. Köszönjük szépen az élményt magyarul is, bár már megköszöntük neki japánul, úgyhogy ebből a videóban nem fog érteni semmit. Elképesztő volt, de ezt úgyis látjátok majd az arcomon. Köszi, hogy velünk tartottatok, kövessetek be az összes felületen, TikTok, YouTube, Insta, Facebook. Van még valami? Nincs? Tartsatok velünk jövő héten is, és sziasztok! Kövessetek be Tinderen! Csumi! Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.